Olvassuk tovább ezt a cikket. A Human Field szakértői szerint szüleikkel ellentétben a Z generáció tagjai nem azért élnek, hogy dolgozzanak, hanem azért dolgoznak, hogy élhessenek, jól élhessenek. A munka és a magánélet egyensúlya, valamint a rugalmasság ezért náluk előtérbe kerül. Most ez megint csak azt jelzi, illetve azt támasztja alá, amiről beszéltem. A fiatalabb generációk azt képzelik, hogy a világ körülöttük forog, és mindenki azért van, hogy nekik jó legyen. Ennek úgy hiszem, hogy az elsődleges oka az, hogy nincsen semmiféle törekvés arra, hogy fegyelmezzék ezeket az embereket. Fegyelmezés nélkül nem lehet elvárni az embertől azt, hogy ne saját maga legyen a középpontban. Ezt láthatjuk a gyerekeknél, láthatjuk a férfiaknál bizonyos mértékben, és a nőknél úgy gondolom, hogy teljes mértékben. Saját magukat helyezik a középpontba, és azt gondolják, hogy mindenkinek azért kell dolgoznia, hogy nekik jó legyen. Ha valakit részletesen érdekel a téma, Új világrend hírek röviden című videónkat megtaláljátok az infobubble.hu weboldalon. Köszönöm mindenkinek, aki előfizetőként támogatja munkánkat, amit megtehettek a weboldalon szintén, illetve hálás vagyok azért is, hogyha megosztjátok, vagy lájkoljátok videóinkat, és írjátok meg hozzászólásban, hogy mit gondoltok erről a témáról. Halleluja!